Hát sziasztok, megint itt lennénk, én Dreamix, és most egy vlog videóval, azaz pontosabban egy tutoriállal érkeztem hozzátok, amely ez az első videó, amit OBS, az Open Broadcaster-rel vezek be, és ez a mai videó pont az Open Broadcaster-ről szólna, ugyanis ma megnézzük, hogy mi a különbség az Open Broadcaster, illetve az Fraps között. Mik a jók és mik a hátrányaik. Hát először szerintem kezdhetünk az OBS-sel. Nos, szerintem az előbb, hogy tudtok facecam-mel, ennek a programnak a segítségével facecam-mel felvenni a videót, el tudjátok helyezni, ugye így le tudjátok felvenni, hova helyezze. Tudtok vele livestreamet indítani, az élőadást, illetve tudtok különböző tutoriálokat is, de viszont nálam van egy hátrány gameplay-el kapcsolatban. Nálam az a hátrány gameplaynél, hogy ugye éppen a facecam-mel videózni, hogy valamikor néha befagy. És akkor a hang az így megy tovább, de a kép az ugye egy helyben megfagy, és nem csinál semmit. Ez egy ilyen, ha egy perces dolog szokott lenni, aztán megy tovább, de utána megint, és a többi. Szóval nálam ez az egy hátrány van, de most következik a Fraps. Mi is az előny is hátrány a Frapsnél. Most a Fraps annyiból jobb, hogy a játékot egyrészt kiváló minőségben veszi fel, és nem is akad meg. No, és ennek már sokkal több hibája van, ellentétben az OBS-se. A Frapsnek nagyon nagy méretben készíti el a videót, 5 perces videó akár, lehet 2 GB is, ami ugye nagyon sok idő, mire feltölti. 2-es fáz is. Csak játékot tudsz vele felvenni, és facecam nem tudsz behelyezni egy gyári rendszer szerint, és szóval sem vlogot nem tudsz felvenni, vagy éppen tutorial. Ezek is nagy hátrányok. És még ami jó, ami előnye az OBS-nél, hogy ugye elkismérhet nagyon maga videókat, és gyorsan feltölti. Itt most meg is mutatnám, hogy én hogyan állítottam be az OBS-t, az Open Broadcaster szoftvert, és hát innen az általánostól. Én nekem a nyelv ugye az magyar, engedélyezés a projektor módban, hát ez tutoriálnál fontos nagyon, szerintem. Kódolás. No, ez a legfontosabb szint az egész között. Videókódolás. Kódoló X264-et jelöljétek be. CBR használata, CBR kitöltés engedélyezése. Maximum bitrátát, 11.000 az jó, de én most ezúttal átteszem 8000-re, mert még tudtommal még az is jó. Legyen 10.000, én azt mondom. Alkalmazom. Codec, audio kódolás. AC 41,1 kg. 1 kHz. Bitráta 128. Elég. Nem értem, miért volt átállítva. Csatorna stereo. Következik az adásbeállítások. Ugye itt van a livestream, és hogy csak fájlba rögzítés. A livestream az élőadás, aki nem tudna. Hát én azt választottam, csak fájlba rögzítem egyelőre. Kijelöltem a mappát is, és a visszajátszási puffer elérési útját. Videó. Ugye elmentem. Videó, hát Intel RHD Graphics van, mindenkinek a videót, szóval a videókártyáját tudja beadni ide. Nekem ugye Intel RHD Graphics. Alapfelbontás 1D-s. 1280x720p tettem, így 16,9-es méretarányú van. 16,9 pontosabban. Felbontás csökkentése marad 720p. Hát én az FPS 25-öt tettem, de a 30 a jó. Audio. Ugye alapértelmezett, csak a csatlakoztató eszközök mutatása. Késleltet is 1000 másodpercben 200. Asztali hangnövelése szorzóval 1, és mikrofonkiegészítő jelszínnövelés 2. Gyors billentyű. Nekem az adástál, vagy az indítás és a leállítás az F9-en, mindkettő. Következik a haladom. Általános többszáros optimalizálás használata, folyamat prioritás szintje normál, jelenleg puffer ideje millisekundumban 700, előnézet közbeni kódolás letítása nem kell, megengedi az összetett gyors billentyűk használatát pipa, videót, szerkezet 64 CPU beállítás very fast, ez is az ajánlott, kódolási profil. Az ugye magasan legyen, CFR használata legyen bejelölve, kimeneti ponthoz default és készletetési tényező 20 legyen mindenféleképpen. Igen. Nektek elnézést. Meg vagyok fázva. Na szóval nektek ezzel nem is kell foglalkozzatok. Mikrofon alját 25, 200 és 150. És a jelenetváltónál meg így csinálom. Elfogadjuk. Ugye most bemutattam, de hogy hogyan is kell használni az OBS-t. Azt úgy tudjátok, hogy ide mentek a forrásokra, nyomtok egy jogklikket és hozzábírálok egy ablakfelvétel, monitor, képmontás, globális forrás, szöveg,
facecam, vagy éppen játék felvétele. Én most ezt leteszem. Szerintem én meg is mutatom a Fraps-et. Na szóval, Fraps. Itt van a General, David Klein Wilderman be van állítva a kapásból. Megy a felvétel mondjuk? Igen. Na szóval itt van kapásból a David Klein Wilderman. Inkább itt be van jelentkezve. Ezt tudjátok tölteni YouTube-on, de hát ott is én linket teszek. Szóval igen, bepipáltam a Fraps Windows Always on Top, szóval az azt jelenti, hogy mikor elindítja a Fraps tárát ide alulra, következik az FPS számláló. Most tudjátok itt választani, hogy hova tegye, hát én nekem a jobb felső sarokban van. Vagy ez itt ennyi. 60 second movies. F9 elindítjátok a videót, de most van beállítva. 30 FPS-re, eltünteti a kurzor videókon, és record external input pipa, és record with hit sound pipa, és stereo is pipa. Na, screenshots. F10 BMP, én átteszem PNG-re, és így nagyjából így ennyi. Ugye a Fraps-et mindenki tudja, hogy kell használni, de szerintem egyértelműen az OBS írt a Fraps ellen. Hát így, ja. Szóval ez a videó így rövidkén ennyi is lett volna. Ha tetszett, jobb, így zöld pacsit és iratkozz fel. Dribic voltam. Halial. Sziasztok!